A Ninjago sorozat egyik központi elemét képzik az aranyfegyverek, melyek minden bizonnyal a sorozatban megjelenő legerősebb eszközök közé tartoznak. De mik is ezek pontosan? Hivatalosan annyit tudunk róluk, hogy az első Spinjitzu mester készítette őket Ninjagóban. A fegyverek alapanyagát az aranycsúcsokon bányázták, majd a fény templomában kovácsolták meg őket. Mivel mind a két hely a későbbi kontinens egy-egy magas pontján fekszik, így ezek a helyek még a földrész kiemelése előtt is léteztek. Csak egy sziget formájában. Miután a fegyverek elkészültek, az első Spinjitzu mester erejének egy részét a fegyverekbe zárta, így jött létre a tűzkardja, a rengéskaszája, a villámlás nuncsakuja és a jég surikenjei. Ezek a fegyverek rendkívüli erővel bírnak, ugyanis a mester képes volt ezek segítségével kiemelni a vízből egy teljes kontinenst. Vagyis megteremtette Ninjagót. Itt a hangsúly azon van, hogy megteremtette. A fegyverek ezutáni szerepéről nem sok szó esik a múltban, annyit tudunk róluk, hogy meg volt jövendőlve, hogy a fegyverek majd reagálnak arra, ha megjelenik a legendás zöld ninja. A fegyverek egész idő alatt a kolostorban pihentek, mivel Wu és Garmadon megígérték apjuknak, hogy azok nem fognak kikerülni a kolostorból. Ez így is volt, amíg Garmadon meg nem kísérelte elvenni azokat. Mikor a fegyverek összeértek, hatalmas vihar kerekedett és megnyílt az alvilág kapuja, amiben Garmadon bele is zuhant. És minden más alkalommal, amikor olyas valaki érintette meg a fegyvereket, akinek nem volt elegendő hatalma ahhoz, hogy birtokolja őket, az meghalt. Erre a legegyértelműbb példa Samukai, amikor kezébe vette egyszerre a 4 aranyfegyvert, egyszerűen köddé vált, és az elhunytak világában kötött ki. De miért is halt meg? És ezek a fegyverek mégis mekkora és milyen erővel bírnak? Nos, erre szerintem a 8. évadban kell keresnünk a választ. Ez az évad volt az, ami beemelte a sorozatba az Oni és a sárkány mitológiáját. A történet 2 nagyon fontos tényt fektetett le, a sárkányok képessége a teremtés, az Onié pedig a pusztítás volt. Továbbá megtudtuk azt is, hogy az első Spinjitzu mester mindkét világ szülötte volt, tehát félig Oni és félig sárkány. Meggyőződésem szerint ezeket a fegyvereket sárkány energiából alkotta meg. Ugyanis volt már példa arra, hogy sárkány energia segítségével ilyen eszközöket hozzon létre. Az ősszülöttel együtt még az első világban megalkotta a sárkánypáncélt, aminek képessége ugyan nem volt, de az elemi erőkkel igenis kapcsolatban állt. Valószínű, hogy ugyanennek a technikának egy továbbfejlesztett verziói lettek később az aranyfegyverek. Itt már pusztán nem csak kapcsolatról beszélhetünk, ugyanis a fegyverek itt már az erők hordozóivá váltak. És mindegyik fegyver megkapta saját elemi erejét, pont olyan elemi erőket, amelyekkel a sárkányok is bírtak. Nem véletlen, hogy Wu Garmadon árulása után elrejtette ezeket a fegyvereket, és mindegyik őrzésére egy sárkányt állított. Hiszen ezek a lények kapcsolatban állnak elementális úton ezekkel a fegyverekkel. A másik felmerülő kérdés, hogy a többség miért nem képes elviselni a fegyverek összesített hatalmát. Nos, erre is van magyarázat. A 10. évadban, mikor az Onik megtámadták Ninjagót, egy sűrű fekete ány lepte be az egész várost, és mindenki, aki ezt belélegezte, vagy hozzáért, kővé dermedt, kivéve az Onik. És Lloyd és Garmadon, akikben Onivér csörgedezett, így kibírták a sűrű ködöt. Továbbá a 16. évadból azt is megtudhattuk, hogy Garmadon és Lloyd által felvett Oni formáknak létezik egy ellentéte, a sárkányforma, ami a spektrum másik oldalán helyezkedik el. Ha feltételezzük, hogy az Onik és a sárkányok minden tekintetben egymás pontos ellentétei, amire minden eddigi bizonyíték is utal, akkor már is megkaphatjuk a választ. Hogy az átlagember, akiben nem volt Onivér, nem volt képes elviselni az Onik által létrehozott ködöt, úgy az sem képes elviselni az aranyfegyverek együttes hatalmát, aki nem rendelkezik a sárkányok vérével. Ezért tudta Garmadon egyszerre használni mind a 4 fegyvert, és ezért volt képes Lloyd is befogadni a hasonlóan hatalmas aranyerőt. De a legfőbb bizonyítékot a végére hagytam. Mikor Garmadon megszerzi mind a 4 aranyfegyvert, és az aranycsúcsokon összeolvasztja őket, hogy létrehozza belőle a megafegyvert, aminek az ereje majdhogy nem korlátlan, kivéve egy dolgot. A fegyver nem képes pusztítani, csak is alkotni. És mint tudjuk, az alkotás a sárkányok képessége, ahogyan ezt korábban is említettem. Továbbá a 10. évadban azt is láthattuk, hogy az Onik irtóznak az aranymester páncéljától,
és az abból újra kovácsolt aranyfegyverektől. Ami a korábbiak tekintetében nem is meglepő, hogy félnek a teremtés erejének egyik legtisztább formájától, ami az aranyfegyverekben ölt testet. Bizony, majdhogy nem 7 évet kellett várnunk arra, hogy megkapjuk a választ az aranyfegyverek működésére és miben létére.